Are the stars out tonight? I don't care if it's cloudy or bright, 'cause I only have eyes for you, dear. A színésznők életében vannak különböző korszakok, és a korszakoknak különböző ilyen címszerepei. Például ez a Varenné. A Varennének van egy titka, amit tegyük fel, hogy a mestersége is lehet, és ez okozza az egyik legnagyobb konfliktust, elsősorban a lányával kapcsolatban. Ő erre született, hogy mire azt... Hát kérem szépen, meg kell nézni a darabot ahhoz, hogy ez kiderüljön. Varrónő. Varrónő. Minden a felszín alatt történik. Fantasztikus titkok vannak. Nagyon sok ember benne van ebben a titokban. És mindenki más... Más szintjén ismeri a titkot. Ez az előadás folyamán ki fog bomlani. Szóval magát a darabot azt ugye 1925-ben mutatták be először, hát elég nagy botrány övezte, tehát azt hiszem még a színészeket is elvitték a rendőrök, az akkori erkölcsöknek, az erkölcsi normáknak, ez aztán teljesen ellentmondott. Erkölcsi normáknak és a társadalmi helyzetnek a kritikája volt. A történelemben egy másik korszakot ölel fel, de teljesen tekinthetjük mai történetnek is. Azért látszik, hogy ebben a ezekben a szövegekben rengeteg mai dolog van. Ugye a Varenné lánya, hogy egy felnőtt közegben hogy fog ő majd ellavírozni? Szerintem is ez nagyon-nagyon fontos a mai fiatalok szempontjából. Vajon amúgy is egy ilyen személyiségé vált volna, aki nagyon elzárkózik a szépségtől, a romantikától, és nagyon ambíciózusan halad előre? Vagy csak azért is zárkózik el ezek elől, mert soha nem volt része gyerekkorában a szeretetben, a meghittségben. Szerintem ez egy nagyon fontos kérdés ebben a darabban, és ez végigmegy az egészszer, és szerintem ezért már érdemes megnézni. Izgalmas vígjáték lesz, nem? Igen, ez egy vidám, könnyed vígjáték. Ilyen darabokat is kell csinálni. Ami nem a habos-babos, de mégiscsak lehet rajta keserédesen mosolyogni. Szerintem jók a karakterek, jók az emberek, akik benne vannak, és úgy tűnik, hogy jól is dolgoznak együtt. Vagy egy jó csapat jött össze, ez egy kisebb csapat, most már hatan vagyunk benne, ugye? Nagyon jó munka, hogy kevesen vagyunk benne, és ettől szerintem sokkal izgalmasabbak a próbák, és mélyebbek is talán. Mélyebbre lehet ásni, mert sokat két személyes jelenet, és nagyon izgalmas ez, pont ezeknél a páros jeleneteknél, hogy éppen a másikból mi válik hangsúlyosabbá. Nehéz a szöveg, meg nehéz minden, de szerintem jó a hangulat. És a próbák alatt van egy zenei betét is, mert a Máté el szokta hozni a kutyáját, és a Harmat Imre éneklő neki a Van a Bajza utca sárkány egy kis dal, Palota című, hogy néha, számot, amikor és arra nem nyűszít a kutya. Na, mint láthatóan élvezzük egyébként a próbákat. Van közös jelenetünk. Jaj, imádom. És ez remélem átragad az előadásra is, hogy... Általában a próba folyamat meglátszik a végeredményen. Uh-huh. Karakterek, igazából örök érvényű igazságok vannak benne morális, meg erkölcsi szempontból. És jó a sztori. És jó a történet is. Igen, tudnak majd nevetni, tudnak szomorúak lenni, és tudnak beszélgetni róla utána, hogy miért lett így, vagy miért lett úgy, vagy miért nem így lett, vagy miért nem úgy. Tulajdonképpen még érdekelne is a nézők véleménye arról a bizonyos titokról, arról a nagy kérdésről. Aki szeretne egy két felvonásos előadáson kikapcsolódni, akkor várjuk sok szeretettel. Ez egy jó darab. Egy nagyon jó darab. Erre ígyunk már egy kis viszkét. Jó, igen. Egészséget.
have eyes for you Are the stars out tonight Could be cloudy or bright De milyen teaíze van, mi?